Sziasztok! A közelmúltban láthatatok már a csatornán összecsukható kerékpárról tesztet, viszont ez most egy merőbben más kategória. Ez egy kisebb kerekű 16 szoros kerékkel rendelkező, és nem e-bike, hanem ez egy hagyományos, analóg kerékpár. És ebben a videóban most megnézzük, hogy mit tud az Evercross kínai gyártónak a 16 szoros kerekű Brompton klónja. Csapjunk is bele! A Brompton márka az egy meghatározó és megkerülhetetlen márka az összecsukható kerékpároknak a piacán, és hogy nem, egyre több kínai gyártó megjelent a saját kis klónjával. Ezeket a klónokat elég sokfajta jogi vita övezte a kezdetekben, és ezekkel kapcsolatosan én úgy tudom, hogy már több döntés is született, aminek mentén ezek a klónok igazából szabadon forgalmazhatóak. De ez a formavilágát és minden egyéb jellemzőjét tekintve egy az egybe tekinthető egy Brompton klónnak, tehát le sem tudná tagadni. Bromptonhoz egyébként még nem volt szerencsém, de nagyon szívesen kipróbálnám, sőt összehasonlítanám ezzel a bringával, tehát hogyha a feliratkozóim közül van valakinek a birtokában itt a közelben egy Brompton kerékpár, akkor nagyon szívesen összepróbálnám vele. Ez a bringa egyébként egy krómóvázra épül, és meglehetősen jó súlyban van, 13 kg-ot nyom így ezzel a krómóvázzal együtt. Nagyon nagy meglepetés volt számomra ennek a bringának a minősége, mind az alkatrészek tekintetében, mind az összeszerelés tekintetében. Egy az egybe összeszerelve érkezett, egyetlen egy darab pedált kellett felszerelni az egyik oldalra, és ennyi volt igazából, amit szerelni kellett rajta, de minden patentül be volt rajta állítva, a váltóhoz, a fékhez semmihez nem kellett hozzányúlni, úgyhogy gyakorlatilag 5 percen belül menetkész volt a cucc. A kiegészítőket tekintve sokkal jobb minőségű, mint az előzőleg bemutatott összehajtható kerékpárnak a kiegészítői. Nem mellesleg egy szora hátsó váltót raktak rá egy 9 sebességes sorral, ami ráadásul egy kazettás agyon van rajta, úgyhogy ez már eleve egy meglepő volt egy ilyen kategóriájú kerékpárnál. Nem beszélve arról, hogy az egész bicikli kiegészítők meg minden tekintetében úgy van összeválogatva színben, dizájnban, hogy szerintem egy nagyon guszta kis kerékpárt sikerült összerakni ezzel a fekete-barna homokszort alumínium külsővel, úgyhogy ez szerintem nagyon jól egybe van, és nagyon jól néz ki ez a bringa. Ami a fő selling pontja ugye ezeknek az összehajtható bringáknak az, hogy kis helyen elfér, könnyen szállítható, könnyen tárolható. Ez már ugye a 3 ponton összehajtható típus, tehát nem egy szimpla kemping kerékpár, ahol középen ketté van vágva a váz, összehajtod, lehajtod a kormányoszlopot és sanyi, hanem a hátsó kerék tulajdonképpen egy ilyen zármechanizmussal behajlik a hajlított vázcső alá, és így tud még kompaktabb lenni. Ez a megoldás, illetve a 16 szoros kerék az, amivel tudjuk ezt a nagyon kompakt méretet garantálni. További érdekesség, hogy a csomagtartó, illetve a hátsó felfüggesztés részen találunk ilyen kerekeket, aminek a segítségével, hogyha behajtjuk a váz alá a főkereket, akkor ezen ugyanúgy tudjuk toligálni a bringát, tehát ha össze van hajtva és ki van húzva a nyeregcső, akkor a nyeregcsőnél fogva tudjuk tolni, gyakorlatilag mint egy gurulós bőrönd tudjuk tolni, hogyha mondjuk metró aluljáróba haladunk vele, vagy bárhol máshol, és ez annyira kompakt méret, hogy ezzel a 13 kg súlyával simán lehet lesföld cipelni mondjuk egy mozgó lépcsőn, vagy egy sima lépcsőn, és tömegközlekedésre is szerintem bátran fel lehet vinni, tehát ezzel nem hiszem, hogy a kaller ki fog vágni a vonatról, vagy bringajegyet fog erre kérni. Mint mondtam, váltás tekintetében egy szora hátsó váltónk van, ami egy Altus alsó váltókarhoz kapcsolódik. Ennek az elhelyezése azért elég érdekes, ezen még volna mit finomítani, de használható, és 2 darab alumínium fékkart kapunk, amik országúti stílusú patkófékbe csatlakoznak. A kerekeink ilyen nagyon szép esztétikus, magasított profilú alumínium felnik, illetve ebbe fűzött fekete küllők, szerintem tökéletesen jól néz ez így ki. Gyorszáras az első hátsó agy, tehát könnyen ki- és beszerelhető, hogyha esetleg defektet kapnánk. Defektre kitérve, hogyha belsőt szeretnénk hozzávenni, akkor ezt a magas profilú felni miatt érdemes megnézni, hogy milyen szelephosszal vásároljuk. A vázon és a kormányoszlopon kívül az egyéb kiegészítők, tehát a kormány, a nyeregcső, a hajtókar, a pedál és a csomagtartó az mind alumíniumból készült. Ugye ez is kell ahhoz, hogy könnyű súlyú tudjon maradni a bringa.
A bringa hátuljában van egy nagy gumitömb, ami az útfelől érkező ütéseket szeretné csillapítani, azért a 16 szolos kerék nem annyira szereti a kátyúkat, illetve a patkákat, tehát ezzel azért ésszel kell bánni, de szerintem városi közlekedésre így is tökéletesen megfelel ez a bringa. Kipróbálva egyébként azt tapasztaltam, hogy egy nagyon jól manőverezhető, stabil kis szerkezet, nem nyeklik, nyuklik, nem klattyog, nem receg, tehát nincsenek idegesítő zajok. Egyetlen egy problémát találtam a Bovden elvezetéssel, és ezt jeleztem is a cégnek, tehát ennek a első fékbovdennek az elvezetése ez egy picit nem tetszik, hogyha túlságosan oldalra fordítjuk a kormányt és kanyarodunk, akkor beleérhet az első kerékbe. Ezt én vagy bővebbre hagytam volna, vagy másként oldottam volna meg ezt a Bovden elvezetést. Egyébként visszajeleztek, hogy ránéznek erre a problémára. Gumik tekintetében, hogyha valaki még egy kicsit tuningolni szeretné, akkor lehet, hogy érdemes rá egy kicsit szélesebb gumit rakni. A hazai útjaink állapota miatt szerintem az egy meghálálná magát. Ami a testre szabhatóságot illeti, ennél a kerékpárnál igazából a nyeregcső magasságával tudunk játszani, illetve az ülést tudjuk tologatni előre-hátra, illetve a kormánynak a szögét tudjuk állítani. A kormányoszlopnak a magassága itt nem állítható, tehát ez egy fix magasság. Ettől függetlenül az én 175 centimnek ez egy teljesen jó, komfortosan kezelhető kerékpár volt. Úgy gondolom, hogy egy ilyen 180-185 centis embernek is még jó lehet. Tényleg mondom, hogy engem meglepett ennek a bringának az összeszerelési minősége. Az ilyen apróságok például, hogy a kitámasztó sem egy sima vasdarab, hanem ez is egy szépen záródó alumínium dolog, nem klattyog, illetve ezek a hátsó szállítókerek is mind csapágyazottak és alumíniumból készülnek, gumifutóval, úgyhogy ez is egy jó dolog szerintem. Nem tudom, hogy mit gondoltok ezekről az összecsukható zsebbringákról, nekem egészen tetszik. Mondom, ha van köztetek olyan, akinek van Brompton kerékpárja, akkor szívesen összepróbálnám vele. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és találtatok benne bármi érdekeset. Hogyha így volt, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!